Sziasztok! Kovács Krisztián és Dedvin Hágyi jelentkezik. Most a park felé tartunk, ami nagyon szűkösen, most tettük meg a hotdogot. Alig volt benne valami, volt egy hülye nőszemély, aki beszélt magával, motyogott, ráadásul. Úristen, mondom, jó, oké? Hát, kétszer megkérdezte, hogy mit esztek, kétszer elmondottak egy sajtos hotdogot. Mind a kétszer. Istenem, Utána leült mögénk és elkezdett dumálni. Ja igen, leült mögénk és elkezdett motyogni magába. Meg dúdolni magába, amíg közbe eszik, de hát milyen ember tudja azt? Hát most jönnek a yardok. Ja, Istenem. Miért kikapcsoltam a telefonomat? Megjöttem a rendőröktől. Tőled nem tudom, hogy azt szerettük gombot fenn, azt rányomtam, hogy kikapcsoltam. Ki is van le van merülve. Ja. De csicskon, de sose töltött fel? Nem tudtam. De már miért kérdezeket a drágóval. Most az park felé tartunk, szép lassan. STK-val szemben vagyunk. STK-val, hát nem szemben, mert oldal van az STK. Úgy van az STK, itt a bajár. Hát igen, de oldal van, nem szemben. Dugulj már be! Na szóval, itt vagyunk majdnem a... Most jön egy Ratyi Rambó, hát ezt le kell videózni. Dávid jön. Fogyatékos. Na szóval, itt vagyunk most nézzétek meg, kimegy elő két fogyatékosoknak a lába úgy jár, mint egy idegbetegnek. Látjátok? Na. Meg feljelentették amúgy. Ez kiderül. Persze meg YouTube-ra. Most na. Magánszemélynek Na szóval, itt vagyunk. Fú, hát ez a hotdog engem nagyon kiakadtam be. Hasom nagyon fáj. Nekem meg, hogy üllesz a ember, nem beszél többet idő. Hát nagyon. Nem, hogyha másik csávot csináltam, most az ímok ilyen van. Ja, a Bú. Csináltam, milyen jó volt. Bazd meg, hát ketchup, minden volt ebben, annyi saj, bazd meg. Tele nyomja, az nem fűtik. Hát nem az ő pénzéből megy, bazd meg. De hogy nem, majd úgy csinálja. Hát de nem, mert a főnök pénzéből. Hát ő a főnök után. Nem még ott volt. Melyik? Hát az egyik csávó. A szőkehajú. Nem az a dagydagat, hanem a másik. Nem, ott a főnök a másik. A másik, jó. Na mindegy, ettől a hamburger, a hotdogtól mindketten nagyon megfagyott a hasunk. De mindjárt kimegyünk parkba. Úgyhogy kb. Hány óra van, Krisz? 17 óra 16. Kb. olyan 7 órakor majd jelentkezem a Youtube-on. Ezért újra Kovács Krisztián, vagy nem, DJ Krisztián volt és... Pont Dávid. Ja nem, Dedvin Hágyi volt.